Szia Gergő! Szia Mackó! Kukucs! Hű, micsoda szülinapi asztal. Azt a mindenit, kisfiam. Gyere pisilni! Goly! Gyere most Nem pisilj volt! egyet! Jó! Nem volt! Aha! Gyere pisilni! Nem! Légy szíves! Mert már régen voltál, sőt, mióta hazajöttünk, nem is voltál. Boldog! Kukucs anyu! Gyere! Gergő elmegy Vilibe pisilni. Na mutasd GG, hogy pisil egy 2 éves. Hát így. Na, Zoli, ezt most ne vedd fel. Ne kamerázz, mert innen pisilje. Pisilj is. Jó, én is kimegyek, a pisilje.